Ez a tréning annyiban mindenképpen más, mint más klasszikus tréningek, hogy igazából egy lényegesen kötetlenebb, játékosabb formában zajlik. Én azt hiszem, hogy ez különösen azoknak jó, mint a mi csapatunk is, akik igazából nem ilyen tréninghez edződött tím, hanem nagyon ritkán vesznek részt ilyen alkalmakon, és mindenki tartott egy picit attól, hogy majd jön a nagy tréner vagy egy előadó, aki ezt elmondja nekünk, az igazán tuti, és nem szoktak hozzá a kollégák ilyen típusú kérdésekhez. Úgyhogy összességében én azt gondolom, hogy ez a játékosság, ez a segítette azért azt, hogy mindenki sokkal inkább bevonódjon, magáért kérdezze ezt a tréninget, és maga egyébként az egész felépítés is olyan, hogy sokkal inkább lehetőséget adott arra, hogy mindenki részt vegyen benne, kötelező szerepekkel, kötelező aktivitásokkal, és egyébként pedig az is nagyon jó benne, hogy mégis ezek a részvételek finom hangolhatóak. Mert összességében azt lehet mondani, hogy azzal, hogy éppen ki milyen pozíciót és milyen szerepkört játszik el a játékban, azért ez jelentősen befolyásolja azt, hogy milyen mértékig kell belefolyjon a tevékenységbe. Úgyhogy én nekem azt mondom, ez a játékosság, skálázhatóság, ez egy nagyon kellemes meglepetés volt benne, de mindenképpen más, mint egy átlagos tréning. A mi csapatunk egy olyan közegből érkezett, ahol nagyon sok minden változott a múltban. Tehát 2 új cég mellettünk tulajdonosok. Az egyik cég egy klasszikus, régi módi, a 60-as évek óta létező, nagyon sok kollega több 10 éve dolgozik ott. A másik cég egy dinamikus, friss csapattal, nagyon sok új emberrel felálló cég, és jöttünk mi, külsősök, az új emberek, akiknek meg egy teljesen más szemléletmódja volt. Én azt gondolom, hogy nálunk nem is csak a paradigmaváltás, hanem valahogy ez a közös szemléletmód és célkerülés volt az, ami az elsődleges célja volt ennek a tréningnek. Persze az, hogy valaki a közös felé menjen, az azt is jelentette, hogy mindenkiben az eddigieket valamilyen módon meg kellett változtatni, és az volt a cél, hogy azért ebbe az irányba menjünk együtt tovább. Én azt gondolnám, hogy nehéz egyesével mindenkiről megmondani, hogy is változott a gondolkodásmódja, de az biztos, hogy a tréning végére azért mindenkiben leszűrődött az, hogy mitől leszünk mi közösen egy csapat. Ami nekem nagyon érdekes volt, amikor utólag elgondolkodtam, hogy hol is adottunk ezzel a tréninggel, hogy furcsa módon minden résztvevő hasonlóan látta, hasonlóan érezte magát, hasonló véleményeket fogalmazott meg, és ami szintén elég érdekes volt, hogy még a legkritikusabbak is azt mondták, hogy hát ez jó volt. Tehát, hogy igazán nekem nagyon meglepetés volt ez a történet, mert tényleg vannak igazi, nehezen megváltozó rutinróka játékosok a szervezeten belül, és nekem öröm volt látni, hogy az ő szemük is csillogott ettől. Szintén tetszett a tréningben az is, hogy az egyéni képességeket egy másik oldalról tudtuk megvilágítani. Ugye a napi életben mindenki játsza a saját szerepkörét, mindenki ellátja azt a feladatot, és itt azért azzal, hogy többféle lehetőség volt arra, hogy kipróbálják magukat eltérő feladatkörökben, funkciókban és az emberek, nagyon szépen észre lehetett venni, hogy esetleg kinek milyen testhez álló más feladatokat lehet adni, ki az, aki nagyon jól felelne meg vezetőként, miközben nem ez a pozíciója, és egyébként az is, hogy ki az, aki kreatívabb, kinek milyen ötletei vannak. Nekem sokat adott az, hogy a kollégákról egy kicsit egy másik oldalról is véleményt tudtam alkotni. Én ezt a tréninget leginkább azoknak ajánlanám, akik egy viszonylag kevéssé kötött keret között, de azért valamilyen háttércélt és valamilyen szemléletmódot szeretnének sugallani a csapatnak. Egy picikét én konkrétabban is megfogalmazzam, ugye ez egy olyan tréning, ahol, mint ugye egy vállalati szimulációról van szó, nagyon sokféle vállalati területre ki lehet térni, nagyon sokféle különböző fókuszpontot lehet kijelölni a tréning során,
és éppen azt, amelyikre úgy érzük, hogy a csapatot erősíteni kell, amilyen célokat ki akarunk emelni, vagy valamilyen szempontrendszert ki akarunk emelni, azt nagyon ügyesen bele lehet húzni a tréningnek a céljai közé. Persze nyilvánvalóan azt gondolom, hogy itt a mi számunkra az volt a legfontosabb, hogy az egész szervezet érezze, hogy egy struktúrált működés, mit jelentenek, hogy eljárások vannak, folyamatok vannak, mit jelent az, hogy a szervezeten belül a kommunikáció jó vagy nem jó, hogy kell megszervezni, milyen minőségi elvárások vannak egymással szemben. Ha valaki erre szeretné, és ezeknek a javítására, és a javítás szükségszerűségére felhasználni, nyilván arra a legideálisabb, de emellett akár az együttműködés, a csapatszellem, vagy a profit céloknak a fókuszba helyezésére is teljesen alkalmas. Én személy szerint először ezen a tréningen 5 vagy 6 évvel ezelőtt vettem részt, és én magam nagyon élveztem. Úgyhogy én, amikor most ebbe az új közegbe csöppentem, akkor eldöntöttem, hogy kvázi karácsony ajándékként fogom az új kollégáimnak ezt adni. És öröm volt látni, hogy mindenki nagyon jól szórakozott, mindenki imádta, hogy ott vagyunk, úgyhogy én nagyon-nagyon nem bántam meg, sőt örülök annak, hogy ez az ötletem megszületett.